A minap két kisgyerek állt meg a táblám előtt, és nagyon aranyosak voltak, mert megállt a kisebbik, megkérdezte a nagyobbikat, hogy mi van a táblára írva, és a nagyobbik nagyon aranyosan elmesélte, hogy itt lakik egy néni, aki meggyógyítja a természetet. Hát majdnem, úgyhogy én arra gondoltam, hogy ezzel kapcsolatosan elmondok neked néhány dolgot arról, hogy mi is tulajdonképpen, és közben azért bemegyünk, mi is tulajdonképpen a természetgyógyászat hivatalos meghatározása Magyarországon. Tehát most nagyon hivatalosan el fogom mondani azokat a dolgokat, amit erről tudni kell. A természetgyógyászat Magyarországon hivatalosan egészségügyi szolgáltatásnak minősül, amelynek célja az egészségi állapot kedvező befolyásolása, a betegségek megelőzése, tehát ez a prevenció, az egészséget veszélyeztető, illetve károsító tényezőkkel szembeni védekezés lehetővé tétele, és a szervezet öngyógyító folyamatainak támogatása. Tehát a természetgyógyász, vagy jogi nevén a nem konvencionális eljárásokat végző szakember az, aki a törvény által szabályozott állami vizsgálatokhoz kötött szakképesítést szerzett. Tehát itt nekünk van többféle, úgyhogy az én szakirányom az a fitoterápia, amiben működöm. De hát ezt el kell végezni. Elvégezte az egészségügyi és természetgyógyászati alapmodul vizsgát, majd sikeres szakirányú vizsgát tett, mint fitoterapeuta. Szerepel az Országos Kórházi Főigazgatóság az okfő egészségügyi szakdolgozói nyilvántartásában, tehát erre könnyen rá lehet keresni. Egyébként közben beérkeztünk a váromba, amit úgy hívnak hivatalosan, hogy ez az én várom. Ez egy ilyen kis vidéki természetgyógyász rendelő, mint látod. Mondom tovább. Tehát rendelkezik működési helyre vonatkozó hatósági engedélyekkel, ez az ANTS Népegészségügyi Hatóság, betartja maga a Magyar Egészségügyi Szakdolgozói Kamara etikai és szakmai szabályait. Tehát összefoglalva ezt az egészet, a természetgyógyász egy olyan államilag szabályozott és elismert egészségügyi szakdolgozó, aki a 11/1997-es NM rendeletben meghatározott szakirányok egyikében, mint az én esetemben a fitoterápia, sikeresen vizsgázott az okfő előtt. Fő feladata, hogy a holisztikus szemlélet és a természetes megoldások, módszerek alkalmazásával támogassa a páciens öngyógyító képességét, a prevencióra fókuszálva, szigorúan betartva a jogszabályban rögzített kompetencia határokat. Na hát ez volt a hivatalos oldala, és akkor ugye a következő részben, szerintem holnap jövök is majd ezzel, elmondom, hogy egyébként ez mire vonatkozik, vagy mit is csinálok én itt, amikor hozzám érkezik valaki. Mert kaptam egy olyan kérdést is, hogy felhívott a hölgy, hogy tud-e hozzám jönni, mert elmondta, hogy mi a panasza, és mondtam, hogy nem, elsősorban az orvos. Tehát én csak a komplementer vagyok, tehát tudok segíteni a gyors gyógyulásban, az orvossal együttműködve, illetve az orvosi terápiát kiegészítve. És még az is kérdése volt, hogy mennyit kell nálam fizetni. A természetgyógyászokat nem finanszírozza az állam, tehát én nem tudok olyan receptet felírni, amit kedvezményesen ki lehet váltani. De nekem van egy díjam, ugye vállalkozóként dolgozom, úgyhogy nekem van egy egyénileg meghatározott díjam, és én azzal dolgozom, de ezt mielőtt elkezdenénk egy terápiát, mindig mindenkivel előre meg szoktam beszélni. Na hát tulajdonképpen hivatalosan ezek a természetgyógyászok, és ebbe a kategóriába tartozom én. Köszönöm, hogy figyeltél rám, és köszönöm, hogy meghallgattál.